Tudd, hogy nem azért van kitalálva ez a bizonyos ígéret, és az a fényminőség, az a szeretetenergia, amivel jöttünk, hogy kiszúrjunk magunkkal, hogy mazohisták legyünk, hanem egyszerűen arról szól a történet, hogy a saját erőnket fel kell ismernünk, a saját fényünk értékét kell, a saját tehetségünk értékét kell felismerni. És én azt gondolom, hiszem és vallom, hogy minden, ami velünk történik, bármilyen káros, fájdalmas, kínnal, keservel, küzdelemmel megszerzett tapasztalat a javunkat szolgálja. Mindenféleképpen tudnunk kell, hogy ugye minden energia és minden rezgés, és az az energia, amit mi beleteszünk egy-egy kapcsolatba, egy-egy ilyen, olyan, amolyan megmozdulásba, tevékenységbe, munkába, barátságban, egzisztenciában, teljesen mindegy. Akár milyen minőségbe is, de energetikailag beletettem magam, ha abból én kiveszem azt, amit ki lehet venni, mint tapasztalás, megtanultam belőle, akkor ezt, amikor azt a bizonyos harmadik aspektusát nézem a dolgoknak, amikor elkezdem a valós értékrendből, a valós oldalból, abból a minőségből, ami a fényének az eredeti állapota, onnan kiszedem, kinyitom, megtanulom, és működtetem az életemet. Amikor elkezdek egy más tudatsávon, más tudatosultságon élni, akkor valójában óriási időt spórolhatunk meg azzal a nagyon-nagyon-nagyon hosszú út tapasztalatával, a megszerzett úton, a tapasztalatok mind a jelen pillanatban elkezdenek értünk működni. Itt akkor már nem kell utána járni, már nem kell ezt, meg azt, meg amazt megkérdezni, hogy most ezt aláírjam, ezt a szerződést, vagy nem, mert egyszerűen egy más tudatállapotban vagyok, jön az információ, megérzem, és hogyha én nagyon éber vagyok, akkor én ki tudom mondani, hogy Istenem, legyen meg a te akaratod, és én tudom, hogy velem csak jó történhet, és hogyha ő tényleg csak egy számító szándékkal meg akar vezetni, akkor kérlek, segíts! És ez működik. Ha ezt megfelelő minőséggel, megfelelő energiával működteti az ember, gyönyörűen szépen lépnek ki ezek az emberek az életünkből. Nagyon-nagyon sokszor mosolyodtam el, hogy már nem tudom elrontani az életemet, mert teszem a dolgomat, és volt itt mögöttem egy pár év, amikor ilyen nagyon másodpercre be volt szorítva minden pillanatom, és hát nem tudtam minden egyes válaszomnál a legmagasabb rezgésszintből és tudatosságból döntést hozni, de egy részről vagy éjszaka lefilmezte a lélek, az egészet szétlapozta, belapozta, átnyitotta, benyitotta, megnyitotta az emberek lelkét, hogy ki milyen számítással, szándékkal hogyan akar megvezetni, és akkor abból rögtön megláttam, hogy hoppá, tegnap én erre egy feltételes igent mondtam, vagy valamit megígértem, akkor holnap újból hívom és rendezem, mert hogy azt nem vettem észre, hogy milyen szándékkal csinálta velem, és hogy ez volt az egyik variáció. A másik meg az, hogy fölkeltem reggel, mentem volna, hogy akkor lépünk tovább, és eltűnt az illető. Elvitték az utamból. Tehát nagyon-nagyon-nagyon nagy adomány, mondhatnám, hogy haszon. Az embernek ez a fajta tudatosultsága és tudatossága, de itt már nem arról szól a történet, hogy lusta vagyok, és azért nem nézek dolgok után, mert itt már a lustaságommal is dolgoztam, már azt is kioldottam, és most már éber vagyok, és észreveszem a jegyeket, jeleket, mindent, ami közelít és ami távolít. És a megtanult, a felismert tapasztalatok segítenek sokkal, de sokkal gyorsabb és sokkal bölcsebb döntésekhez.
Tehát ezért jöttünk. Nyilván egy 10-20 évesnek még csak mondhatjuk, hogy mire ügyeljen, mire vigyázzon. És valóban lehet megkímélni a gyermekeinket sok mindentől. De hogyha ők azt az ígéretet tették, márpedig nekik meg kell tapasztalni dolgokat, akkor ha a feje tetejére áll a szülő, akkor is a gyerek át fog menni bizonyos dolgokon. De ha a szülő azokat a tapasztalatokat, amiket átélt, abból kiveszi mindazt, amit meg kellett tanulnia, és kivehető belőle, és bölcsebbé vált, azzal az energiatérrel, azzal a hittel tudja a gyerekét segíteni. Hogy majdon, ha ő is benne lesz, sokkal rövidebb idő alatt, kisebb verítékkel és véráldozattal, enyhébb eszközökkel szerzi meg a tapasztalatokat. Csak az hiteles, amit megtapasztalunk. Ezt jó kitaláltuk. Minél keményebb, durvább eszközzel tapasztalunk, annál nagyobb az erőnlétünk. Energiatörvények vannak a 3D-ben, kőkeményen. Ha hiszem, ha nem, ha akarom, ha nem, ha tudom, ha nem. Van. Az erő van. Az erő vagy a fényből működik, a hitemmel, egy magas tudatosult állapotban, a szeretet egyetemességének a minőségén, abszolút az egyetemes, a melléd rendelt, a mi állapotán, az egymásért tevés érzésén. És annak tudatában, hogy tudom, hogy ki vagyok, és ez az erő segít engem, épít, teremt, vagy ugyanez az erő, mivel nem vagyok tudatában, bealudtam, csipkerózsa álmomat élem, és majd megmondja a főnököm. Megmondja a férjem. Megmondja az anyukám. Meg a apukám. És akkor mi van? Nem a magam sorsát élem. Tapasztalatokat gyűjtöm, de nem a saját életem útját járom. Nem azt az utat, aminek az a neve, hogy ígéret útja. Az én lelkem, az ígéretem, a lelkiismeretem hangján súgja. Én ki vagyok. Én nekem mi jó, mi kell, mire van szükségem. Ő ott bentről. Na, ezt zárjuk le, és ez az, ami miatt meg vagyunk vezetve. A feladat, hogy visszaérkezzünk oda, abba a rezgéstérbe, ahonnan valaha indultunk, és ami ott van lezárva, s várja, hogy abból töltekezzünk, abból lássunk rá az életünkre, éljük azt a minőséget, amit ígértünk még a lét közben, azt a fényminőséget, azt a teremtő erőt, ami a valóságunk. És ez nem azt jelenti, hogy utána nem kell nekünk, vagy nem lehet, vagy ne akarjunk az árnyékvilág anyagán, az árnyékén tulajdonságok sokaságán tapasztalni. Tehát ez a lényeg, hogy vegyem észre, hogy a szabad döntés minden pillanatban a miénk. Minden pillanatban eldöntheted. Éber vagyok, tudom, hogy ki vagyok, a biztonság, a bizonyosság bennem, teljes az önismeretem, érzem, tudom az értékem, ismerem a tehetségem, tudásom, érzem és hallom a lelkismeretem, súlya, mutatja, mondja, adja,
és meghallom, és abból élem az életemet. A lelkem az örök lét, az örök létezés, az örök élet. A lélek magomban hordozom a minden tudásom. Nem kell, hogy higgy nekem. Elég, ha megnézed azokat a filmeket, amik már gyönyörűen szépen igazolják. Annak a rezgéstere, energetikája színben, rezgés minőségben kimutatható, ami a szívből jön, több ezerszerese annak, ami az agyból jön. Azon kívül az engem körülvevő aura is ugyanígy működik. Ő csak egy antenna, ami befogadja ezeket a rezgéseket. És ha én tudom, hogy én nem egy anyagdoboz vagyok, és nem az elme kettősségének a libikókáján kell, hogy éljek, és az anyagba tapadva, az állatok asztrál, ösztön tulajdonságán szerezzem a tapasztalatokat egy egész életen keresztül, vagy épp a vegetatív szinten, a növények világán, épp hogy élek, eszem, iszom, alszom, meg depressziózok. Hát az ásványról már ne is beszéljek, az egy oktávról, a totál tehetetlenség és nihil. És még csak azt sem mondom, hogy a 4. oktáv tudatán az elvek, az eszmék, a tanok, a mesterek, a guruk, a vallások, a szekták, a könyvek vezessenek, mert ezek is csak egy ideig működnek, mert még mindig nem én vagyok. Azért jöttünk, hogy ismerjük meg önmagunkat. Azt a valóságot, azt az igazságot, azt az ígéretet, azt a minőséget, azt az egyedi kódot, amit mi magunkban elrejtve hordozunk. Feltétel nélküli szeretetnek aranyszála, a napenergia, mint egy aranyfonal, fejünk búbján keresztül érkezik testünkbe, centiről centire engedjük mind lejjebbre, kapcsoljuk mellkasunkba, a csecsemőmirigy szívünk közötti pontba, őshalomba, lélekmagba. Közben nyílik a föld középpontjában a félelmet megváltó erő, neonosan rezgő, fluoreszkáló, foszforeszkáló, indigólila, padlizsánlila színű energia, a neve magenta. Föld mélyéből emelkedik mind magasabbra, a gyökércsakránál, nőknél gátnál, férfiaknál farokcsontnál érkezik a testünkbe, emelkedik mind feljebbre, és kapcsoljuk lelkünk magjában, ősvalónkban, mellkasunk közepében, az aranyszál végével össze. Feltétel nélküli szeretetnek aranyszála, és a félelmet megváltó erő, a magenta találkozása, kiegyenlíti, harmonizálja, bármi ellene csúszva, emeli rezgésszintünket, lépjük át elménk kettősségét, kétség világát, félelem birodalmát, és emelkedett rezgésszinten lépünk forrásunkba, őshalomba. Ebben a rezgésben nyílik
minden dolgok harmadik aspektusa, valósága, eredője, oka, gyökere. Majd a forrás közepébe érve érkezünk abba a rezgéstérbe, a lélek magnak közepébe, ami a belső bizonyosság, biztonság, harmónia érzése, ahol már nincs én és te, ez a mi állapota. Szeretet egyetemességének teremtő ereje, annak fénye, a megbocsájtás, az elfogadás, az elengedés érzése, az élet szentsége, szerethetőséget hite. Engedd lelked magján, a valós érzelem minőségén, annak állapotán, a nyugalmat, a hazatérés örömét, önnön magadnak fényét, tehetségét, képességét nyitod meg, éled át és érzed át. Ebben a rezgésben, ebben a minőségben ébred a benned élő, figyelő, felsőbbén szellem, Istennő, teremtő. Lát rá teremtett világára, a formára magára, test sejtjeire, melyet teremtett, hogy a lélek, szellem ebben az anyagi formában önmagát beteljesíthesse, tapasztalatokhoz jusson, és önmagát megismerje. Lát rá birodalmára, és ismeri fel késő valójába. Egyedi, egyszeri, és megismételhetetlen a lehetősége. Engedd az érzést, lelked magjából áramló energiát, a fényt, a megnyugvást, a békét. Foglald el helyed lelked magjának közepébe. Lehet, hogy forrásnak, szivárványnak, napnak, tónak, fűnek, bárminek érzékeled, érzed, kapod a képet, vagy éppen a semmit. Fogadd el, semmit nem rontasz el. Az érzést figyeld. Ahogy bontódik le rólad rétegről rétegre a sok-sok árnyék, mint hagymának héja folyik, bemegy a föld középpontjába, a magentába, hogy egyszer csak lelkednek gyémántja, óriási fénye bontakozhassék ki mellkasodva, hogy tudatosíthasd azt a végtelen erőt, amelyet kaptál, amikor elindultál, hogy ezzel az erővel, fénnyel, a benned lévő teremtő erőddel
ismerj mindent fel, hozd döntéseid, és valósítsd meg az ígéretet. Engedd fényed, szabadítsd fel. Minden réteg, mely rárakódott, nem más, mint tapasztalat, amit átéltél, megéltél, de mert féltél, mint kényszerzubbonyt magadra húztad, hogy páncél legyen, hogy védjen, hogy ne sérüljön a lelked, mint egy megkeményítetted. Hogy túlélj is, hogy életben maradj, azért tetted. Nincs hozzá közöd, csak kölcsönvetted. Nem a tied. Csak tapasztaltál, tanultál. Fejlődtél. De most szabad döntésed jogán, hogy eljöttél, és igent mondtál arra, hogy beleláss önmagadba, meglásd kincsedet, igaz tiszta értékedet. Látod meg. Minden, ami történt veled, te kérted. Nem ismerted fel igaz tiszta erődet. S a kényszerek, a másoknak való megfelelések, sok-sok árnyék én szerepek, melyek végrehajtottak, gyűjtötted a tapasztalataidat. Folyik, áramlik. S az, mi benned, a végtelen erőd, elkezd nyílni, átmérője növekedni, mert a magenta a föld mélyében, a félelmet megváltó energia már is átalakította új teremtő erőre, ami érkezik vissza lelkednek magjába. Megtett út tapasztalata nem volt hiába. Ez a lélek alkémiája. Minden, aminek nem volt valósága, csak árnyék-én tulajdonság, árnyékszerep, árnyékszemélyiségek, ahogy hullanak s folynak. A magenta, a félelmet megváltó energia átalakítja. S a visszaérkező erő teremtő. Engedd agyad minden receptorába, tested minden sejtjébe, lelked minden rezgés szintjébe, szellemed minden dimenziójába. És ahogy feltöltöd tiszta fényeddel minden sejted, mint egy öntudatra ébredsz, és felismered, hogy tapasztalataid a legnagyobb értéked. A semmiből nincs semmi sem. Tapasztalataid
erő, rezgés, amelyek segítenek téged új erőhöz jutni, ha felismered. Egy-egy élethelyzet mit tanított neked? Kapsz egy óriási vetítővásznat, de ha akarod, legyen könyv a kezedbe. De akár léphetsz utadra, s mehetsz vissza a múltba. Szabad döntésed joga, melyik eszközt választod, és nézed meg, a veled való történések mit tanítottak neked. Mehetsz úgy, hogy innen lépsz visszafele időbe, és úgy is teheted, hogy gyerekkorodtól errefele nézed. Felsőbb éned vezérel téged. Vászonra vetíti a képeket, könyvbe helyezi a képeket, vagy ha az utadon jársz, adja az élethelyzeteket. És most cseréld ki azt az erőt, ami félelem volt valaha, vagy kis hitűség, amikor a biztonságot kihelyezted a másikba, vagy amikor lusta voltál, vagy nem voltál őszinte, vagy a hiúságod áldozata voltál valaha. Ismerd fel, kérlek. Most nincs benned félelem. Ha hibát találsz magadban, nem szégyenülsz meg, mert lelked nem ismeri a hiba fogalmát, a bűn fogalmát, mert lelked tudja. Mi rád volt mérve, a tapasztalat gyűjtésére, mind-mind te kérted a múltba adott készséged szintjén. Tanultál. Néha mély levegőt véve, feltétel nélküli szeretet aranyszála, s a félelmet megváltó erő a magenta kapcsolódik mellkasodba, hogy tudd tartani a belső rendet, a magas rezgés szintet, az egyetemes tudás és az egyetemes szeretet nyitva benned. Most mindent, jelen készséged szintjén, amit tudatodba tudsz emelni, fel tudsz ismerni, megnyílik számodra. Élj a lehetőséggel, élj az adott pillanattal, az energiatérrel. Áldás, hálás köszönet minden pillanatra, az összes tapasztalatra, az összes szereplőre, minden gondolatunkra, minden szavunkra, minden érzésünkre, minden cselekedetünkre. Majd engedd el a képeket.
Engedd el a szereplőket. És most még beljebbre viszlek téged. Lépj be abba az energiatérbe, a lelked magjának közepébe, ahol nincs semmi se. A semmi vár téged. Itt kapod meg a mindent. Csak a levegővételre figyelj. És érezd, ahogy a levegőt veszed. Kristálytiszta a lélek. Nincs benne még egy porszem sem. Minden az, ami. Benne van a valós értékrendben. Egyértelműen és tisztán, nemesen. Él és létezik. Mert érez. Érzi, hogy minden egy. Nincs különbség. A szent egység. Az élet szentsége. Éld át, érezd át. Ennek fénye, szerethetőséget hite. Ez az az erő, aminek felismerése, tudatba emelése, átélése, átérzése, tudatosítása, oldja s bontja a naivitást, mint árnyék tulajdonságot. Ezzel az erővel feltöltve vedd magad elé azt az éned, aki naív volt. És ha ügyes vagy, tudsz beszélgetni vele. Figyelj, mert sok mindent mond. Úgy hiszem, már mosolyogsz rajta. Látod? Mennyi hazugságot hord össze. Nem ismeri a valóságot. Ő tett téged tönkre, játszmák és szerepek. Mondja és mondja, kidumálja. Szeressed. Sok-sok tapasztalatot szerzett, te kérted. Lelked magjának fényével itasd át, aranyló színnel, hullámhegy, hullámvölgy, arany színuszgörbe, áramoljon a naív részedre, mely magába hordozta a butaságot, a hiába valóságot, a lustaságot, a tunyaságot, a hiúságot, a kivagyiságot, rátartiságot, az ujjal mutogató,
hamis, büszke. Álszerény, a kivagyi, legyen áldott. Áldás, hála, köszönet az erőre, mely önmagát tapasztalta. Áldás, hála, köszönet. És az arany színuszgörbe a szeretet feltétel nélküliségének szimbóluma áramlik rá, s mivel nincs valósága, csupán kölcsönvett árnyék szerep, lelked magjának fényével, szerethetőséget hitével, valóságot fényével itatod át, s a lélek alkímiája átalakítja arra, aki vagy valójában. Lelked mindenek tudója. Lelkednek teremtő ereje, életed mozgató rugója. Sorsod kezedbe, s most te teremtő erőddel azt teszel, amit kezdetektől fogva tehettél volna, ha önmagad ismerted volna. Lelked magjának fénye, szerethetőséget hite, lelked magjának kohéziós ereje, a szeretet egyetemessége. Áramlik rá arra az árnyék személyiségre, személyiségekre, akik a félelemből gyökerezve tapasztalatokat szereztek neked, általad, miattad, és érted, mert te kérted. Áldott minden egyes szerep. Áldott az erő, mely dolgozott neked. S mivel nem volt valóságoddal átítatva a lélek alkímiája, visszaalakítja arra a fénylényre, aki te vagy. Ott áll előtted. És egy mély levegővétellel magadba emeled. Így tér vissza az egy önmagába, tapasztalatait megszerezve. Így teszel szert új erőre, új teremtő erőre. Az árnyék személyiségek, az árnyék szerepek, a tapasztalás útján szerzett tudás, így válik számodra teremtő erőre. Teremtő erővé, ahogy te szembesülsz vele. És a megtett út tapasztalata átalakul bölcsességre, ős bizalomra, önbizalomra, önértékelésre, tapintatra, toleranciára, türelemre, tiszteletre, önelfogadásra, szerethetőséget hitére. Engedd, hogy minden sejtedbe, rezgés szintedbe, dimenziódba, agyad minden receptorába áramoljon az új erő, mely teremtő. Ennyivel több benned a fény. Ennyivel nagyobb benned az önismeret. Ennyivel közelebb vagy ahhoz, aki valójában vagy. És a vonzás törvénye engedelmeskedik. A benned lévő fény behívja azokat az eszközöket életedbe, amik segítenek téged. Előbbre viszi életed. Nem a küzdelmet, s a nehézséget hívod be, nem a megaláztatást, a gyalázatot,
hanem a tiszteletet, a megbecsülést, a bizalmat. Így tudod rétegről rétegre lebontani a rád rakódott szerepek álruháit, múltadnak állarcait. Bármikor leülhetsz otthonodba, és veheted őket magad elé sorba. A rezgésszinted emeled, az aranyatos a magentát bekapcsolod, lelkednek magjába, ősvalódba, hogy elmédnek korlátját átlépve, ami a libikóka, saját árnyékodat átlépve, lépsz a forrásodba, annak középpontjába, abból töltekezve, tudatosítod, hogy teremtő vagy. És magad elé veszed azokat az árnyék személyiségeidet, akik nehezítik sorsodat, akik megszerezték már tapasztalataikat, és amire kimondtad, hogy elég volt. Nincs több szükséged már a hiúságra, hisz annyi tapasztalatot szerezett már a múltba. Magad elé veszed, s ő a lélek alkímiája, lelked magjának fénye, szerethetőséget hite, a szeretet egyetemessége, ami megbocsájt, elfogad, elenged az arany színuszgörbe, áramlik rá árnyék személyiségedre. S mivel nincs valósága, csak fényed árnyéka, fényeddel átitatva szűnik meg hatalma, így ér véget az ego akarása. Így nyer értelmet múltadnak minden tapasztalása, küzdelmes fájdalma, új értékrend nyílik meg, új képesség és tudás. És felismered, mi van egyedi kódodban. Mi az, mit ígértél valaha. Mi az az egzisztencia, munka, ami hivatásként van benned kódba. S lelked magjának mosolya, a valós öröm érzése, minél több árnyékot bontasz le, áramlik a felszínre, s ebből a belső mosolyból, örömből adsz, árasztat mindenkire. Érezni fogják. És egyszer csak érzed, visszaadják. Tiszteletet kapsz, és megbecsülést. És azt a minőségű szeretetet, ami nem birtokol, nem vár el, nem manipulál, csak egyszerűen áramlik. És most nézz vissza egész életedre. Lásd! Rengeteg élethelyzet. Ez mind-mind tapasztalat. Ezt mind te kérted. Micsoda erő van benned. Képzeld, ha tudatába lettél volna annak az erőnek, mennyire másképp történtek volna az élethelyzetek. Itt és most. A pillanat. A pillanat. Ismerd fel magadat. Teremtő vagy.